Az első alkalommal már nagyon-nagyon gyorsan megtaláltuk a közös hangot, gyorsan át tudtam adni azt, hogy mi az, amit szeretnék, illetve ti is nagyon sok ötletet hozzátettetek ahhoz, amit én szeretnék megvalósítani, így azt gondolom, hogy nagyon gyorsan megtaláltuk a közös nevezőt. Amiben nagyon sokat segített nekem az, ha kiszervezem ezt a feladatot. Egyrészt megspórolom a videók vágására szánt időt, a posztolására szánt időt, illetve nyilván sokkal-sokkal minőségibb lesz az az anyag, amit ti megvágtok nekem, sokkal profibban csináljátok ezt, mint ahogyan ezt én tudnám csinálni. Volt egy irányvonal, amit mi előre meghatároztunk, utána én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok támpontot kaptam, sőt, akár konkrét tartalomtervet, tartalomötletet is kidolgozva, azzal kapcsolatban, amit én kijelöltem célként a legelején. Maximálisan sikerült megvalósítanom az ügynökség segítségével azt, amit én szerettem volna. Ma már bármilyen szolgáltatást, ha az ember el akar adni, vagy bármilyen terméket, muszáj jelen lenni a social media platformokon. Egyszerűen muszáj, tehát máshogy nem fog menni az értékesítés. Innentől kezdve, ha egy vállalkozó vagy egy cég az értékesítésre szeretne koncentrálni, időben és költségben sokkal jobban megéri neki, ha kiszervezi a marketinget és profikra bízza, mint ha a saját idejéből, energiájából és pénzéből mondjuk egy fele olyan minőségű anyagot tenne ki ezekre a platformokra. Én azt gondolom, hogy ha én értékesítéssel foglalkozom, értékesíteni szeretnék, vagy szolgáltatni szeretnék, de akkor is értékesítek, hiszen a szolgáltatást kell, hogy értékesítsen, akkor nekem az a feladatom, arra kell fókuszálnom, hogy ezzel a tevékenységgel foglalkozzak, és azzal kelljen még foglalkoznom pluszban, hogy hogyan marketingeljem ezen szolgáltatásomat. Mert próbáltam már én is egyszerre a kettőt, és azt gondolom, hogy az még egy embert kíván, még egy, mondjuk úgy, még egyszer egy munkaidő, ha az ember marketingelni akar, és akkor mellette még meg kell csinálnom a pénztermelési tevékenységemet is, és a kettő együtt nem tud menni. Ez a saját tapasztalatom. Tehát sokkal-sokkal beljebb vagyok nyilván időben, energiában is, ha én ezt inkább kiszervezem, és a saját feladatomra koncentrálok. Mindig azt vallottam, hogy mindenki csinálja azt, amihez ért, amihez nem ért, azt pedig fizesse ki, és oldja meg valaki más helyette. Nem csak ajánlanám, hanem ajánlottam is már másoknak, akikkel már azóta sikeresen dolgoztok együtt. Azért, mert ha nekem beváltak, akkor mindenkinek be fog válni ez az együttműködés.